föltétlenül látogassátok meg a Lázár kastélyt, amelyet láttatok itt kívülről. Annyit szeretnék még elmondani, hogy nagyon boldog voltam, hogy ilyen régi emlékeket idéztetek föl bennem 90-es évek után, amikor 97-ben pontosabban, amikor hazakerültem Magyarországról tanulmányaim után, elindítottuk a hagyományőrző csoportot, és annak idején majdnem ennyi gyerek táncolt itt a teremben, sajnos azóta már ez sokkal kevesebb. A kis terem, ahol hátul öltöztetek, rá van írva az ajtóra, hogy Cika terem. A helyi hagyományőrző csoportnak a neve az Cika, a káposztának a közepe, egy káposzta termesztő település egyébként, és a káposztának a közepe a Cika, a torzsája, és ezt a nevet viseli a hagyományőrző csoport 1998 óta. Ezt csak még így röviden szeretném volna hozzátenni. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek. Tényleg boldog voltam, hogy láttam ennyi szép, tehetséges gyereket, és az meg rendkívül nagy boldogság számomra, hogy a határon túlról is jönnek, Délvidékről. Mindent mondtak híres történelmi személyiségek, politikusok, ez már mind elfújt a szél. Ki emlékszik már arra, de azt, hogy ezek az énekek és táncok megmaradtak, annak oka van. És az az oka, hogy szükség van rá. És ez is fontos, hogy ti is úgy érzitek, és tovább fogjátok adni. Ezért fog megmaradni a nemzet. És nagyon köszönjük nektek ezt a csodálatos helytállást, és azt az érzést, amit nekünk átadtatok, és amit remélem, hogy ti majd a ti gyerekeiteknek is át fogtok adni. Azt nem tudom, hogy mennyire látszik, hogy ha van is hajunk, meg nincs is, mert mind kitéptük, annyit vitatkoztunk, mert mindenkinek első díjat akartunk adni. Sajnos nem lehet mindenkinek első díjat adni, de olyan közeliek a teljesítmények, annyira ügyesek vagytok, mint hogy ez tényleg sok vitatárgyát képezte. Erzsike karját egyébként nem mi törtük el, hanem sajnos ő maga tegnap, de mégis eljött, és nagyon köszönjük, hogy eljött ilyen sebesült karral is. Mondjál te is egyet.
ilyen sebesült karral mondok pár szót, 2-3 szót. Hát nagy öröm, minden alkalmat megragadunk ahhoz, hogy azokat a gyönyörű dallamokat, ami abból a rétegből van, amit nem is mindenki ismer, ugye azért itt gyönyörű repertoárral találkozhattunk. Ezt azért szeretném kiemelni, hogy egyre szebb és egyre mélyebbre nyúlunk, tehát egyre szebb dallamok kerülnek elő az oktatók részéről is. Tehát olyan népdalkincs mutatkozik meg a színpadon, amit hát nagy öröm hallgatni, nagy öröm, hogy ezek a dallamok a gyermekek repertoárjába bekerülnek, és titkon reméljük, hogy vissza is tanítódnak azok a dallamok, amik itt elhangzottak. És nem csak ezek természetesen, mert csak egy része van itt azoknak a gyerekeknek, akik ezzel foglalkoznak. Ide hozzon a padot a másikat? Aha, hozzon egy. Az nem tudok átmenni mindenki. De adok neki egy csontot. Vigyázz, hogy ne jöjjetek mögé, mert nagyon bablom.
Remélem kipihántek vagytok az első blokk után, és új erővel itt vagyunk, és szeretetteljesen végighallgatjuk egymást, főleg, hogyha népdal van csendben. Most az első fellépő a Tücsök-Raj népi zenekar első korcsoport népzene kategória, produkció neve Kükölőmenti dallamok. A Szobáltáról érkeztek, és Miklós Károly a felkészítő tanárjuk. Fogadjátok